Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket. 10 éves lett az Oxygen Media. 10 év, 10 hónap, 10 millió forint. Aki a kérdéseimre választ tud adni, az nem lehet más, mint Pénzes Anikó, az Oxygen Media vezetője. Ez a 10 millió forint, ez úgy dőlt el bennem, hogy miből lehetne megcsinálni egy emlékezetes szülinapot. És aztán elkezdtem gondolkodni, hogy 1, 2, 3, 4, 5, és azt mondtam, hogy hát ha már 5, az akkor olyan, hogy adunk is, meg nem is. Egy kicsit olyan Mátyás királyos. És mi az az összeg, amire még én is felkapom a fejem? És jött ez, hogy 10. 10 év, 10 millió forint. Elkezdtem kalkulálni, hogy ez hogy fog kijönni. Havi egyel nem lesz akkora megterhelés. És így döntöttem el, hogy 10 millió forint. Na most nyilván ez azért egy nagy kérdés volt, mert az egyik céges rendezvényen ugye ez úgy volt, hogy akkor én még csak ötletként tálaltam elétek, de az egyik legboldogabb pillanat volt, amikor láttam a beleegyező arcokat. Tehát az, hogy mi 10 csapatra, csoportra, vagy akár egyénre osztottuk a céget, és az az egyén és az a csapat oszthatja el, és döntheti el, hogy a saját 1 millió forintját kinek adja, ezt azonnal láttam, hogy mindenkinek tetszik, és aztán megkérdeztelek benneteket, és egyöntetűen mondtátok, hogy ez jó. Tehát nem akartunk koncertet, nem akartunk sok kicsi ajándékot sok embernek. Támogattatok abban, hogy 10 alapítványt vagy egyesületet emeljünk ki. Nyilván olyanokat, akikkel dolgoztunk, akiknek tiszta a működése, akik sok embernek segítenek, és nekik adjuk azt az 1-1 millió forintot. Titokban én abban is reménykedtem, hogy ezzel azok a csapatok, akik mondjuk úgy, hogy operatőrök, hogy ez az ő lelküket is melengeti, hogy ők adhatnak valahova olyan pénzt, amiért mi közösen dolgozunk meg. Nekem ez egy csapatépítés is, nagyon nagyban, és nem csak a jótékonysága fontos. Tudom, hogy nehéz eldönteni, hogy kinek adjuk azt az 1 millió forintot, és a kedves nézők meg majd megtudják, hiszen hónapról hónapra adjuk át csoportonként egy-egy alapítványnak, vagy egyesületnek ezt az 1 millió forintot 10 hónapon keresztül. Te indítod, te kinek adtad, kiket választottál? Hát nagyon ritkán van olyan, amikor a saját szabályaimat megszegem, bár azt hiszem, hogy ez egyre többször. És mondtam mindenkinek, hogy egynek adhatod, egynek, senki más, nem daraboljuk fel. Hát én feldaraboltam. És két iskolának adom, ez pedig a Bercsényi és a Móra. A Mórával talán a 10 év első pontjától kezdve együtt dolgozunk. A Bercsényinek pedig van egy olyan igazgatója és egy olyan tantestülete, akire én felnézek, és úgy gondolom, hogy ha több ilyen lenne Magyarországon, és ebből beleértlek téged is, több ilyen tanár lenne, vagy tanító, akkor talán kicsit jobban állnának az oktatásban. Sarek Zsuzsa vagyok, televíziós műsorvezető. Így Győrben és a régióban az Oxygen TV nézői jól ismerhetnek a híradóból, de az elmúlt 10 évben sok számomra kedves produkciónak voltam a műsorvezetője, riportere. Imádom a munkám és szívesen segítek másoknak is, így nagyon örültem, hogy áprilisban én választhattam ki, hogy kikapjon 1 millió forintot az Oxygen médiától. Három percet sem kellett azon gondolkodnom, hogy a Méhecske közhasznú alapítvány részére ajánlom fel ezt az 1 millió forintot, nem csak azért, mert a benne élő embereket is ismerem, hanem az alapítvány tevékenységével is teljesen tisztában vagyok, hiszen 10 évvel ezelőtt, mert hogy a Méhecske is pontosan 10 éves, az a megtiszteltetésért, hogy a háziasszonya lehettem az alapítványnak, ezzel kicsit támogatva és segítve őket. A fiatalok és a benne tevékenykedő, fogyatékkal élő emberek, gyermekek talán egy pici élményhez is jutnak majd az 1 millió forint révén, ha egy kirándulás, ha egy sporttevékenység, ha egy új hajó vásárlásával, akkor azzal, de ezt azt gondolom majd Mártika, az alapítvány elnöke eldönti,
Az én választottam, tehát április hónapban a Méhecske Közhasznú Alapítvány. Mivel fogyatékos gyereket nevelek, ebből a kiindulásból jött az, hogy fogyatékos és hátrányos helyzetű gyerekeket próbáljunk meg családokat is támogatni. Vannak olyan programjaink, amelyik 10 éve már fut Győr városába, ilyen a pótvizsga felkészítés, ahol több már mint 400 gyereket készítettünk fel 10 év alatt a pótvizsgára, ebből 370 gyereknek sikerült is a pótvizsgája. Az ergométer versenyt szervezzük meg minden évben, több mint 100 sportoló sérült versenyzett ezen a versenyen. Az idén 72 családnak adtunk tartós élelmiszert, ezekben a családokban, minden családban a gyerekek részére meg egy cipősdoboznyi szeretett ajándékot is kaptak, de ugye nekem ez mindig fáj, csak karácsonykor kéne segíteni ezeket a családokat, úgyhogy mi ezt megpróbáljuk egész évben működtetni, hogy ha valaki valahonnan tud valami kis élelmiszert összeszedni a kamrájába, mindig azt szoktam mondani, mindig találsz valamit a kamrádba, az behozza, ha összegyűl egy annyi, akkor rögtön már a családnak telefonálunk, hogy van egy kis élelmiszerünk, jöhetnek érte. Kövessék segítő kampányunkat televíziónkban, rádiónkban, illetve az internetes felületeinken, és ha tehetik, önök is segítsék a Méhecske Alapítványt. Átlátható működésük, elhivatottságuk és lelkesedésük számomra példaértékű. Így büszke vagyok, hogy ezzel az adománnyal mi is hozzájárulunk ahhoz, hogy nap mint nap végezhessék másokat segítő munkájukat. Gáspár Milán az Oxigén Televízió híradójának főszerkesztője, műsorvezetője, de tőle hallhatják az ország számos pontján, így Győrben is a rádióban a híreket a Rádió 1 hallgatói. Ebben a hónapban ő döntött az 1 millió forint adomány sorsáról. Az én választottam május hónapban a Győri Speciális Mentők Egyesület. A győri speciális mentők 10 éve dolgoznak a régióban, katasztrófák, nehéz helyzetek során segítenek, s miután az életmentéshez általuk használt professzionális felszerelések rendkívül költségesek, nagy segítség számukra az Oxigén Média 1 millió forintja. Köszönjük szépen az Oxigén Médiának a lehetőséget, a bizodalmat arra, hogy ezzel megbecsültek, ezzel a pénzösszeggel megbecsültek minket, hogy szolgálhassuk Győr város lakosságát és az ország lakosságát. Nagyon szépen köszönjük még egyszer a lehetőséget. Az idén 70 éves országos mentőszolgálat történetében mindig nagy jelentősége volt a segítő összefogásnak. Folyamatosak a fejlesztések nálunk, de minden támogatásnak nagyon örülünk, ezért vagyunk hálásak az Oxigén Média nagylelkű felajánlásáért is. A mi döntésünk alapján a Pannonhalmi mentőállomás kapja az 1 millió forintot. Olyan konszenzusra jussanak, egy csapatként válasszák ki, hogy ők mit szeretnének. És a komfort emelése, és a kényelmi háttér, hogy valóban kipihentebben vonuljanak ki a bajtársak, hogy örömmel jöjjenek vissza a mentőállomásra. Ezért különböző berendezési tárgyakat, lakberendezési tárgyakat és egyéb olyan eszközöket találtak ki és gondoltak ki, ami ebbe az 1 millió forintba belefér. A mi döntésünk alapján a Pannonhalmi mentőállomás kapja az 1 millió forintot. Mi döntésünk alapján a Pannonhalmi mentőállomás kapja az 1 millió forintot. Ahhoz, hogy most ez a riport elkészülhessen, ehhez az önök segítsége is kellett, és amit most szeretnék így megköszönni, hogy ezt a felajánlást a Pannonhalmi mentőállomás kaphatta.
Most, hogy látogatást tehetünk itt a koraszülött osztályon, hihetetlen érzés fogott el mindannyiunkat. Amikor korábban beszélgettünk róla, hogy az 1 millió forintot melyik alapítványnak szánjuk, már akkor is úgy döntöttünk, hogy gyermekeknek szeretnénk ezt adományozni. Viszont most, hogy itt jártunk, nem kétség, hogy a legjobb helyre került az összeg. A baráti társaságomban és az ismerőseim között többször előfordult, koraszülöttként érkezett a baba a családba, és az emlékeimbe ívódott a szülők szemében látható fájdalom, ijegység. Úgyhogy nagy örömmel töltött el, hogy 1 millió forint átadására lehetőséget kaptam a cégünktől, az meg még jobban, hogy ennek az alapítványnak adhatom át. 2002-ben született ez az alapítvány, 15 évesek már elmúltunk, és azóta végezzük Gyorsmoson Sopron megye területén a koraszülöttek mentését, illetve természetesen mi szállítjuk a nem koraszülötteket, de beteg újszülött babákat is. Mi minden munkát azért végzünk, hogy a koraszülött osztályt segítsük. Talán ők a hősök, és nem azok a gyerekek, akik csak úgy megérkeznek a világra, és mindenük rendben van, és teljes szeretetben, hanem azért ide le kell tenni valamit nekik már az első pillanattól, és ez egy borzasztó nagy eredmény. A koraszülött osztály Győrben és a koraszülött mentést végző alapítvány köszöni az Oxigén médiának ezt az igen jelentős támogatást. Sziasztok! Eszes Bence vagyok az Oxigén médiától, és ebben a hónapban engem és a technikusi csapatot ért az a megtisztelő feladat és lehetőség, hogy a Győri Gyermeksebészeti Betegekért Alapítványnak adhassunk 1 millió forintot. Gyertek velem! Megtudtam, hogy van ez a lehetőség, egyből tudtam, hogy gyermekeken szeretnék segíteni, hiszen nekem is van egy kislányom, és az élet hoz olyan helyzeteket, amikor baj van. Bárkinek a gyermeke kerülhet ide a sebészeti osztályra, és bárkinek jól jöhet az, hogyha egy kicsit a gyermekeknek az itt létét, ha csak 1 millió forinttal is, de jobbá tudjuk tenni. Győri Gyereksebészeti Alapítványt 1997-ben, tehát már több mint 20 éve hozták létre, az akkor itt dolgozó orvosok alapították, és a feladata az azóta is, és akkor is az volt, hogy a Petszaladár megyei kórház gyermeksebészeti osztályának a munkáját támogassa. Esetleg tudja már, hogy mire lesz fordítható ez az összeg? Van egy régi laparoszkópos tornyunk, amit ezzel a támogatás segítségével úgy néz ki, és egy kis más hozzáadásával fel tudunk újítani. Amit tervezünk most, egy nagy felbontású kamera vásárlása és egy nagy felbontású monitor, fényforrás beszerzés. Ezzel a 15 éves tornyunkat úgy nagyjából a mai színvonalra tudjuk fejleszteni. Ezek a laparoszkópos műtétek sokkal kisebb terhet jelentenek a kis betegeknek, sokkal rövidebb kórházi ápolást igényelnek. Köszönjük szépen az Oxigén médiának a támogatást! Mindig furcsán szoktak rám nézni, hogy én nyulat tartok, de én eredetileg mondjuk kutyát akartam, és akkor mondták nekem, hogy hát a nyúl az nagyrészt úgy viselkedik, hogyha úgy jól van kezelve, mint a kutya, ugyanolyan aranyos, meg kezes, csak nem kell levinni sétálni, és mivel nem vagyok otthon sosem, ezért a nyúl mellett döntöttem, és már most megvan, már most másfél éve megvan a nyúl, és köszöni, Gyoki jól érzi magát.
Egy nyúl van, igen. Igen. Mondd már el, hogy hogy hívják a cicádat, én szeretném hallani. Nálam szokás volt minden állatot, amikor nem tudtam a nevüket tökinek hívni, és igazából rajta maradt ez a név. Üdvözlünk mindenkit, mi vagyunk a rádiósok, Kis Gábort Miskolcon, Szekszárdon és Hevesen, jól mondom? Jól mondom. Ott lehet hallani a Rádió Egyen, István Hásfai István pedig Balatonon és Dunaföldváron, én pedig Győrben vagyok hallható, meg Pakson, meg Baján, igen, jól mondtam és hibátlanul. Nagyon izgatottak vagyunk, mert a 10 év, 10 hónap, 10 millió forint nevű című születésnapi kampányunkban hozzuk az általunk felajánlott 1 millió forintot ide a győri állatmenhelyre, úgyhogy már is bekukkantunk. Győri állatmenhelyet győri magánszemélyek alapították, Emberek az Állatokért Alapítvány néven, még 1995-ben. Mennyien vagyunk most itt? Hát ugye mi négyen vagyunk, és ugye ezen kívül, ez most egy különleges eset most már, mert most közel 160 cicánk van, kutyából nem egészen 140, ami azért előrelépés, hiszen az első időkben nagyon nehéz volt 200 alá leszorítani a létszámot, de azért azt lehet mondani, hogy ez az elmúlt jó 20 év, amióta itt tevékenykedünk, nagyon sok változás is eredményezett, tehát azért Győr ilyen szempontból is én úgy érzem, hogy lényegesen előbbre van, mint nagyon sok más település Magyarországon. Ugye lehet titeket támogatni az adó 1%-ával, igen. Lehet jönni sétáltatni a menhelygyor.hu-n, itt mindenki megtalálja az ezzel kapcsolatos információkat. Mi adtunk 1 millió forintot nektek. Ezt mire költitek? Hát ami, és régóta beszélgetünk róla, hogy mi az, ami egy dolgot szeretnénk megvásárolni belőle. Hát van egy állatmentő járművünk, az már 16-17 éves talán. És igen, tehát nem új darab, és hát meglehetősen rossz állapotban van, úgyhogy valószínűleg akkor őt szeretnénk egy fiatalba lecserélni, hiszen ugye ezzel járunk ki állatot menteni, sokszor autópályára ide-oda, különböző helyekre, és ennek meg fontos, hogy jó műszaki állapotban vagy, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy ezt szeretnénk megvásárolni belőle. A Győri Állatmenhely minden jelenlegi és jövőbeni lakójának a nevében szeretnénk köszönetet mondani az Oxigén Média részére, hiszen óriási meglepetés volt számunkra, hogy ilyen nagy összegű adománnyal jutalmazták a munkánkat, és ez egy óriási segítség és meglepetés volt a számunkra. A munkánk során elég sok helyre eljutunk, és elég sokféle élethelyzetet látunk, és amikor megtudtuk ezt a lehetőséget, hogy 1 millió forintot fölajánlhatunk, akkor az motivált minket, hogy mindenképpen jó helyre kerüljön, először is olyan helyre, ahol lényegesen tud segíteni, másrészt olyan helyre, ami kevés figyelmet kap és kevés támogatást. És így esett a választásunk az autisták segítésére. December 2015-ben, amikor a Katival jött az az ötlet, hogy szeretnék a már szerveződött csoportot egy egyesület égisze alá tenni, és akkor megalakult az Autista Gyermekekért Alapszervezet a Vöröskeresztnek, országosan egyedülálló az Autista Alapszervezet. Magát az autizmust ugye kevésbé ismerik az emberek, mint mondjuk egy féllábú embernek a problémáját. És amit nem ismernek, attól félnek. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy átérezhessék azt, hogy mi is történik, hogy ez a gyerek ugyanolyan, mint mi, csak egy kicsit máshogy van drótozva. Amikor én kaptam tőletek a telefont, hogy az Oxigén Média megtisztel minket azzal, hogy kapunk 1 millió forintot, egyszerűen nem tudom elmondani, hogy mennyire boldog voltam, mert hogy mi nem kaptunk nagy összeget soha senkitől. Tehát ez az 1 millió forint, ez számunkra egy elképzelhetetlenül nagy pénz, és nagyon-nagyon szépen köszönjük, és folytatni fogjuk a kortársképzést, még több fiatalt fogunk bevonni, mert én azt gondolom, hogy a szemléletformálásban már az nagyon-nagyon sok,
amikor ők részt vesznek ezen a kiképzésen. Tehát ha már nem, még nem viszik tovább, már akkor nagyon sokat nyertünk, mert ugye ők egymagában már tudói annak, hogy fontos az, hogy ha van mellette egy mássággal élő gyerek, akkor annak segítsen. Nagy öröm számunkra, hogy átadhattuk ezt az összeget az autizmussal élőkkel foglalkozó alapítvány számára, hiszen tudjuk, hogy milyen fontos munkát végeznek nap mint nap, és mi ezzel szeretnénk megköszönni a munkájukat. Segíteni jó, főleg, hogyha ezt a pénzt egy olyan szervezetnek adhatjuk, akik az autizmussal élők mindennapjait könnyíthetik meg. Szerintem azért fontos, hogy támogassuk ezt a szervezetet, mivel ők segítenek a társadalommal elfogadni, illetve megértetni az autizmust. Azért választottuk ezt a csoportot, mert hogyha ők nem lennének, akkor az autizmussal élő gyerekeknek sokkal nehezebb lenne az élete. Két szempontból is örülök annak, hogy ennek a csoportnak adhatjuk ezt az 1 millió forintot. Az egyik az, hogy rengeteget dolgoznak azon, hogy segítsenek az autizmussal élőknek beilleszkedni a társadalomba. A másik pedig az, hogy próbálják minél több emberhez eljuttatni, hogy mégis mit jelent autizmussal élni. Nagyon büszke vagyok operatőr kollégáim döntésére. Nagyon örülök, hogy Katalinékhoz került ez az 1 millió forint. Nagyon örülök, hogy a Vörös Kereszt Katalinék mellé állt, és nagyon büszke vagyok az Oxigén médiára, hogy felajánlotta ezt az 1 millió forintot. Hogy mit érzek? Iszonyat gyorsan eltelt. Van egy házunk, a Gézengúz ház, a Liget utcában, kétszintes, beépítve eszközökkel. Én azt gondolom, hogy a 25 év alatt, amit így infrastruktúrálisan a házban el lehetett érni, elértük. Szakmailag meg az egész repertoárt, ami a Gézengúznak a védjegye, egy egész palettát tudunk módszerekben, eljárásokban a családok rendelkezésére állítani. Az volt a cél, hogy megteremtsük a gyermekrehabilitációt itt Győrben, és azt a gyerekrehabilitációt, amit én Pesten a Schultes doktornőtől láttam, hogy ezt hogy lehet csinálni. Úgy hozta az élet, hogy mi novemberben, közel a karácsonyhoz jótékonykodhatunk, nagyon sokan kaptak már ajándékot tőlünk. Jó érzés, hogy végre ránk is sor került, és tényleg azt gondolom, hogy a lehető legjobb helyre került ez az 1 millió forint. Én úgy gondolom, hogy a Gézengúz eddig mindenkinek csak adott, és nem feltétlenül vannak arra felkészülve, hogy valakitől kapjanak is. És nagyon bízom benne, hogy tényleg meglepetésként fogja őket érni ez az 1 millió forintos jutalom, amivel aztán majd a továbbiakban még több kisgyermek, illetve ezzel család sorsát tudják segíteni. Nagyon örülök annak, hogy mi is csatlakoztunk. Ma voltam például egy rendezvényükön, ugye a 25. születésnap kapcsán, és azt a sok csillogó szemet, azokat a boldog tekinteteket, azokat a kerek és egész embereket, akiket ott láttam, nagyon jó volt meglátni és megélni azt, hogy tényleg ez a Gézengúznak is köszönhető, hogy ezek a családok így talán egyben vannak, és hogy ilyen jól érzik magukat. Tehát éppen ezért mi úgy döntöttünk, szerkesztők, hogy ezt az 1 millió forintot a Gézengúz alapítvány javára adjuk át. Ez a pénz, ez nem kis pénzről beszélünk, ugye. És elköthetnénk magunkra is, de azért mennyivel többet adunk így kifele, és bevallom őszinte, először így nagyon, nagyon pozitívan csengett le ez bennem. Elgondolkodható volt, hogy ez mennyivel hasznosabb. Most van egy 8-7-es kislányom otthon, és hát azóta teljesen máshogy nézek erre az alapítványra is, mert ugye sportriporterként azért a mozgás és a sport az életemben egy nagy szerepet tölt be, és így apukaként ez a Gézengúz alapítvány, hogy ők a gyerekekkel foglalkoznak és mozgással, tehát ez nem volt kérdés, hogy én melléjük állok. Amikor fölmerült az ő nevük, akkor egyből igent mondtam rá, mert hát látom és tudom azt sportolóként, hogy azért a sport az fontos az életben és sokat tud segíteni. Az meg, hogyha a gyerekeknek tud segíteni, ha nem is kimondottan a sport, de a mozgásterápia, az egyértelműen támogatandó szerintem. Különösen azért köszönjük, mert hogy ez a 25. tehát hogy jubilálunk mi is, és hogy ezt így összekötöttétek, és hogy ránk gondoltatok. Hát ha most az intézetvezető szól belőlem, akkor azt mondom, hogy jó lenne, hogyha a szakembereinknek a tanulására
tudnánk ezt fordítani, hiszen az, hogy, ezt a munkát, amit ők csinálnak, professzionálisan csinálják, tanuljanak innovációkat, új eljárásokat, és hogy egy minőségi ellátást tudjanak nyújtani a családoknak, ez a szakmai előbbrejutásunknak az alapja. De hát majd megvívjuk a lányokkal, hogy hol lenne ennek a helye. Ezek az öröm könnyek. Kimondottan örülök, hogy én vagyok az utolsó, aki döntett az 1 millió forint sorsáról, mert kíváncsi voltam arra, mint az Oxigén Média egyik vezetője, hogy a kollégák hogyan választanak, milyen szempontok alapján. Miután felelősségteljesen döntöttek, és úgy látom, hogy mindenki alapvetően segíteni szeretett volna rászorulókon, én azonnal tudtam, hogy nekem olyan alapítványt kell keresnem, aki a tehetségeket, aki a zseniket keresi és karolja fel. Egy évvel ezelőtt alapítottuk ezt az alapítványt. Elsődleges célja az, hogy azt a fajta kreativitást, ami a fiatalokban benne rejlik, a kiemelkedő képességű fiatalok, a gyerekek, fiatalok, tizenévesek vagy huszonévesek, ezeket mobilizáljuk, felhasználjuk a valós élet problémáinak a megoldására. Tehát nem az iskolarendszeren belüli gondolkodásmódot segítenénk, hanem a valós élet problémái a cégek, vállalkozások, kutatóintézeteknek vagy bármi olyan, ami az életben felmerülő problémák megoldásához tudnak ők hozzájárulni. Ezáltal ők is fejlődnek, mert a kreativitásukat használhatják a valós élethez, illetve hát ez egy konkrét bevételi lehetőség mondjuk a cégek, vállalkozások számára, hogyha olyan ötletet kapnak, amit kidolgozva vagy együtt kimunkálva megvalósítanak. Fantasztikusnak tartjuk azt, hogy egy győri cégtől 1 millió forintot kapunk az alapítványunk indulásához, amit nagyon hálásan köszönünk, és amire fordítani szeretnénk, az hát több célú. Egyrészt mindenképpen szükség lenne szoftverfejlesztésre, egy mobil applikációra, marketing tevékenységre. Meg kell ismertetni ugye az országban több területen is, ugye a cégek, vállalkozások irányába, a szülők, pedagógusok, meg a gyerekek irányába is ezt a vállalkozást, illetve ezt a tevékenységet, illetve autóra is szükség van, hát sok mindenre szükség van még, amire kell, ki kell majd pótolnunk, de ez egy nagyon nagy összeg, és indulásnak fantasztikusan jó, és nagyon köszönjük. A Tehetség Kapcsolatrendszer Alapítványban nekem azt tetszett meg elsőként, hogy 21. századi módon kezdett el gondolkodni, és a mai gyerekek igényeihez igazítja azokat a programokat, amivel szeretné segíteni a tehetséget, szeretné segíteni a zseniket. Nagyon fontos ez, hogy a gyerekek másképp gondolkodnak, mint a felnőttek. Mi már nagyon sokszor keretbe vagyunk, és a megszokott sémák alapján próbálunk meg mindenféle megoldásokat keresni, ők viszont még szárnyalnak. Most emlékszem arra, hogy én egy átlag gyerek voltam, nem voltam tehetséges, inkább csak szorgalmas voltam, de nekem is voltak jó ötleteim. Na most azoknak a gyerekeknek, akiknek meg ráadásul valamihez komolyabb tehetsége van, őket azt gondolom, hogy segíteni kell. Ennél az alapítványnál olyan programok elindulását tudjuk most mi ezzel a pénzzel segíteni, amivel egy picit hagyhatjuk őket szárnyalni, és azt gondolom, hogy ez nagyon fontos.